a próbát is kiálltuk, amit a Beidunak a első tisztel adott? Nem emlékszem már, hogy pontosan ki. És mikor már éppen megkaptuk volna a cuccunkat, akkor kiderült, hogy ezt ellopták. És mi azt nem szeretnénk, azt szeretnénk, hogy ez meglegyen. Sőt, igazából nem is azt szeretnénk, hanem azt szeretnénk, hogy Beidu az elvigyen minket a Inazumába, a picsába. Na várjál, hogy tudom... Hol kell tovább menjek a sztoriba? Azt mondja... Arch Conquest, ez. Navigate. Oké. Arra kell menjünk. Eddig nem nagyon volt nehéz. Semmi. Kadere Kazua. Igen, Kazua. Kazua volt az. Kazua volt az a jó ember, aki tesztelte a skijeinket, azokat a nagyon nagy tesztekkel. Hopp, egy fatú is emberke? Hát jó. Egy kis bemelegítésnek jó lesz. Van még HP-t, bátyja? Nem. Nincs HP-ja. Na? Már akkor ezt az egy mocskot is megölöm itt. Ha már ott vagyok. Jó, dobtál valamit? Aha. Dobtál. Jó. A jegeseket hogy is lehetett? Nem tűz. Aha, ja de, tűz. Azt akartam mondani, hogy nem víz, tűz kell hozzá, ja. A tüzes világokhoz kell víz. Opposite shore. Opposite. Át tudunk annyit repülni? Bár mondjuk itt van ez a szél most. 30 másodperc. Jó, megyek. Ambush! Hagyjál már! Engem nem tud legyőzni egy ilyen ambush. Ez az ambush? Nem, ezek csak sima mage-ek. Vagy ez lenne az ambush? Melyik az ambush? Aha, ez az ambush! Azt a mindenit, micsoda ambush? Albedo? Amúgy? Kurva jól nyomott, hallod? Adod a damage-et nekik, szegényeknek. Nem annyira, mint a childom, de azért adod nekik te is. Igen. Azt mondja, tovább megyünk. Jó, hogy a Treasure Holder lopta el a Vision-t. Én azt hittem valamelyik győztes volt, vagy az, aki győzött. Valamelyik Treasure... Te voltál az? Vagy a Treasure Holder győzött? Hát úgy testvérem, hogy én vagyok a Traveler. Hát igen. No boat could ever match the speed of the wind. The wind? What are you talking about? Oh, I get it. Your vision. Igen. If I only had a vision. Or if I could activate this one, then you'd never be able to catch me. This has nothing to do with visions. You may be skilled at vanishing from a crowd, but it seems you know precious little about how to conceal yourself from nature's gaze. Additionally, your chosen escape route was flawed for reasons that are too numerous to go into. And on top of that, I could hear your boasting and proud laughter in the wind as I was pursuing you. In other words, you failed to meet any of the basic criteria for a grand quest, namely speed, stealth, and style. Kazua szépen le emberei. But most disappointing of all is the state of the vision in your hand. Őt meg lehet szerezni? Kazua az... azt lehet szerezni vissel? Már mondjuk, hogyha 4 csillagos karakter, akkor beszoptam. Vagy nem, akkor nem. Ha 5 csillagos karakter, akkor szoptam be, igen.
I fought my way to the finals and Aha! So you were supposed to be our opponent. I'd intended to win the contest through skill Fej, the Flayer. Akkor te vagy a Grandmaster, ugye? Mert tegnap volt arról szó, hogy valami Grandmaster az, aki ellen kellett volna menni. Since there was no use in trying to face you in the match, I decided to put my skills to good use while everyone's attention was on you and Beto. I was convinced I prepared thoroughly for my escape, but somehow you still managed to catch up to me. Milyen jól elbeszélgettünk a tolvajjal, nem? Igen, add ide a Vision-t! Most azonnal add ide! I went through to get it? I think not. So you have chosen death. I know an empty threat when I hear one. Azt mondja, hogy empty threat. Meghalsz, bátya. But you'd better mean it. It didn't activate once I took it anyway. It's nothing but a useless shell to me. Én olyan szinten mínelem, hogy azt ne tudd meg. The penalty for stealing is breaking the culprit's arms. You're not serious, are you? Jó, dehogy nem. Not to mention that the item you stole was a prize. A tolvajnak a kezét széttörni. Igen, igen, and you damaged the eltörjük. reputation of the captain of the Crux fleet. Kazuha, az nem It seems that it szórakozik. would be only fair to brand the word thief on your forehead with a hot iron. I never would have guessed you could be so cruel. If this is where talking gets me, then forget it. I'll risk a fight. Szóval... Na, hogy volt ez? Ezt ahogy gondoltad? Aha. Hát. Nem áll! Én nem is tudtam mindegyik... Inkarnétomat benyomni, mindegy. Jó, Dominik, ez egy story quest. Vagyis nem story quest, ez egy fő story quest. Ne gondolj arra, hogy kapsz challenge-et, mert nem kapsz. Itt story-t kapsz. Story. A challenge ott van a Abyss. Jó. Elfogadom. De ez egy pici challenge-et kaphatni, nem? He has persevered to the bitter end, and now death looms near. Yet still the gods do not bestow their favor upon him. Put down the vision and leave. I've changed my mind. No further punishment for you. Huh? Hoppá. What's wrong? Elment Are you véletlenül. asking for more punishment? It's up to you. Such willingness is commendable and fits the way of the samurai. No need for that. Thank you for releasing me. You truly are generous. Ó, Frenzy. Elkezdi. Elment. Barátságosan. I take no pleasure in frightening others. Vagy Frenzy az más I jelent? was just testing all possibilities while the vision remained in his hands. Az friendly When people lenne, are mi? forced into a corner, Mindegy. that is when their greatest strength will appear. I Igen. thought it may be an opportunity for him to awaken the vision. But unfortunately, nothing happened. Szegény Kazuma. Hát, Kazuma, ez... Vagy mi? Jó, hogy ezt te I see. Tehát te tudtad, hogy... Hopp, köszönöm szépen a feliratkozást. Vagy nem is feliratkozást, figyelj, ez a Twitch. Ez a Twitch, itt követés van, ami ingyenes. Dominik V. Sharingan, köszönöm szépen a követést. Thank you. Arigatou gozaimasu. Jó, szóval. Kazuma, te ezt kitervelted? I wanted to know whether it were possible for an extinguished vision to be Ja, reawakened. egyébként srácok, bocsi, hogyha From the nem a moment he stole the vision, öltöny van I rajtam, mert ugye decided to az use szokott him for lenni this a experiment. alap, I've így tried a... many other methods in the past. Tudjátok, image-hez Though az few van, de tales tell olyan the kurva master meleg this van vision ebben a házban, reawakening. gondolom azért, mert nagyon hideg van kinn, aztán a fűtés After automatikusan seeing úgy you döntött, command hogy multiple hát itt elements, most I meleg figured that lesz. nothing is impossible. Mert hogy csak úgy van Why meleg, don't you hogyha give it a rajtam try? van az öltöny. Úgyhogy... Let's see if you can give me the answer I'm hoping for. Ja. Answer? Persze, megcsinálom. The vision didn't seem to respond at all. Mindent I megcsinálok. see. Igen. So you are also unable to rekindle the vision. No Na matter. most, This was expected. tehát, hogy nem az, hogy This vision is still hogy mine to mondjam, take for now. mi tudunk Vision-t
Tehát, hogy nem holdunk, nincs saját visionünk, de attól még ellopni másnak a visionjét, azt tudom, hogy nem másnak a visionjét, hanem a... Tudjátok, hogy értem, ugye? A szobrokból kapunk mi visionöket, szóval igazából ki tudja, lehet, hogy meg tudjuk csinálni. Amúgy meg tényleg, mi ez a vision? Mert ez egy... ez nem elemental vision, nem? Valami szó volt róla, hogy ez valami nem elemental vision, szóval erre kérdezem. One day he asked me about a sword art of which he had heard, the Musono Hitotachi. I told him it can only be witnessed when divine punishment is administered. It is the pinnacle of the Raiden Shogun's skill, a symbol of ultimate power. But he replied, there must be one who can withstand it. There will always be those who dare to brave the lightning's glow. Hát ez érdekes. Igen. Then the Vision Hunt decree arrived. Vision Those Hunt. aspirations were stripped away as the Raiden Shogun began to construct her ideal of eternity. Nem ez a Raiden Shogun. While I was fleeing from place to place, I heard that my friend had challenged Ez nem the a... Vision Hunters to a duel before the throne. Ez az a csávó, akivel találkoztunk a nagy... brutal challenge. The defeated face divine punishment, while the victors gain a second chance. Mert találkoztunk egy olyan sráccal... Na várjál, mindjárt mondom. Coming face to face with the Musono Hitotachi was all that he truly desired after all. When I arrived at Tenchukaku, the duel was over. I heard his sentence of divine punishment, his severed blade hitting the ground. Perhaps that was the glory he had yearned to witness. In his last moments, what expression was on his face? Before I knew it, I had stepped forward and snatched the dying vision and was running from the scene. All I knew was that I mustn't let his hope, which burned so brightly, become buried among the ice-cold statue of a god. Akkor ez alapjáraton véve egy Electrovision volt. Na, azt akartam mondani, hogy ott a visszaemlékezésben most, amit a srác mondott, ott volt valami nagykalapos srác. Azzal találkoztunk még vagy hát azt nem közvetítettem, mert az még régebben volt, amikor egyedül játszottam. Volt egy olyan srác a sztoriban, aki ilyen nagy kalappal járt, és egy pillanatra azt hittem, hogy ő is egy shogun. De aztán kiderült, hogy nem ő az Electro Shogun, de akkor ő is valamilyen mazsas pozícióban van ezek szerint. Érdekes. Akkor az nem Kazuha volt, az egy másik srác volt. Ugye? Gondolom. All right then. It's time we returned. Raiden egy boss lesz? Ó, hát igen. Ja igen, itt vagyok, hogyha akarnál még beszélgetni, érted? But thank you. Megjövünk, persze. Majd én segítek neked, persze. Na szóval. Azt fogjuk csinálni, hogy... Csapatjuk tovább. Méghozzá, akkor megvan a Vision? Ugye megvan. A Vision az megvan. Jó. Akkor. Merre vissza? Teleportálunk a picsába. Hogy szépen mondjam. Ja. És zúzunk is vissza a... Add ide! Azok kellenek. Meghalsz. Gyerünk, show! Kapd el! Ezeket gyűjteni kell. Nem tudtam, tudjátok, de ezeket gyűjteni kell. És egyébként, srácok, szeretném megjegyezni azoknak, akik a TikTokon nézik a cuccot, hogy nem biztos, hogy minden kommentet észre fogok venni, mert hát elég így el kell hajoljak ki a néző térből. És ja. Szóval, hogyha tudtok valamit, meg segíteni szeretnétek valamit, meg ilyenek, akkor inkább Twitch-en írjátok le, mert az jobban szem előtt van nekem. Meg Twitch-en sokkal jobban látjátok az egészet, jobban hangminőség, képminőség, játék is haladszik, tehát mindenképpen pozitív.
Na, ott vagyunk már. Mint a segből a szamár, ott vagyunk. Várj, nincsen valami déli bejelentkezéses, pénzes... Ó! Hát hogy ne lenne? Oda nézd, mennyi cucc! Igen, ez már tetszik. 80 000 mora gyere papához, ez pedig itt... Na, ez már challenge, igen, az Abyss. Ja, az Abyss az már challenge. Economia. Jaj, ez az a haverom mondott valamit, aki... Van egy haverom, aki rendesen játszik a Genshin Impactot, tehát hogy így mindig a legújabb helyen van, tehát hogy mindig ki van maxolva neki az akkuntja, és egyfolytában maxolgatja ki. Én is ilyen voltam, még miatt abba hagytam. És mondogatta, hogy van valamilyen... Inazumában valamilyen föld alatti ballangos hely. Oda amúgy... Majd... Azt meg kell nézzük. Azt mondta, hogy ilyen ballangok, ilyen szép boltívekkel, meg állványokkal, meg minden faszomban. Az jó lesz, hogyha azt megnézzük. Meg azt akarom, itt miért van valamelyiken felkiáltójel? Ja. Karakteracsi, archív. Meg akarom nézni, hogy ez a Kazuha... Nyilván a 5 csillagos. Miért is gondoltam azt, hogy 2 csillagos... 2? 4. Miért gondoltam azt, hogy 4 csillagos lesz? Oh, fuck. Olyan nincs, hogy... sorrendben. Mármint, hogy úgy sorrendben, hogy nem erő, hanem megjelenési sorrendben. Nincs. Kérlek szépen nincs. Vagy várjál? De ez az, nem? Hutao... Vagy... Ganyu... Utána jött Shao, utána Hutao. Ja. Ez az. Így vannak a megjelenési sorrendben, mert Hutao-nál hagytam abba a játékot, amikor volt Liujéba a fesztivál. Aztán pont utána hozták ki Rozáját, hogy rohadjanak meg, abban már nem voltam benne. Na és akkor, akkor most már kezd összeállni a dolog. Oké, eddig így ismerem az összes karaktert. Akit még megismertünk Inazumából, az most akkor, vagyis hát az Inazumás részből, akkor az egyik Kazuha. Ő tudjuk, hogy kicsoda. A másik, akit nagy valószínűséggel, hogy tudom, hogy ki, az Raiden Shogun, mert benne van a kibaszott nevében, hogy ő a Raiden Shogun. A többiről meg fogalmam sincs. Többit azt még nem ismerjük, de gondolom 800 IQ, ő lesz szerintem Inazumának a hercegnője. De ez csak egy tipp. Ő viszont még mindig úgy hiszem, hogy valami kapcsolatban van childe, és azt szétadnám a kapcsolatban lenne childe, mert instant buy lenne. Ha nem, akkor meg csak egy child rip-off. Na, pedig jó lenne, ha közel lenne childhoz. Na mindegy, majd kiderül, figyelj, minden kiderül. Nem kell izgulni. Did Beidou leave already? Maybe she went back to her ship. Beidou-t meg ugye már ismerjük régóta. She was summoned by Lady Ningguang. Sőt, Beidou az még a játék megjelenésekor már bejött, nem? Ő volt az egyik OG karakterek. Captain Beidou was muttering something about Ningguang being a stick in the mud as she headed off to Liyue Harbor. Úgy emlékszem. It's not unusual for those two to be at odds with one another. Beidou az már benne volt a legelején is a játékban. játékban. Beidou was disappointed she didn't get to witness the crowning of the new champion. She had been looking forward to it for quite some time. Beidou most szomorú lett, nem látja megkoronázásomat. De attól még elviszi Inazumába. Ugye? El fog vinni, ugye? Vagyis? So that's what happened? If that's the case, then the rules stipulate that he is disqualified. And our hero here is the champion. Hát ki más lenne a champion, ha nem én? It doesn't matter. Hát már amúgy is jösszünk volna, tehát nem kell idegeskedj. Now, let me go prepare the champion's medal to award you. Szóval elmehetünk már Inazumába végre? I believe so. Though Captain Beidou is no longer present here, I'll be sure she receives word of it. She is a woman of her word. But the voyage to Inazuma is a treacherous one. You will be plagued by a perpetual tempest the entire trip. Még mindig amúgy nem tudom, hogy mi akarunk alapvetően elmenni Inazumába. Mármint, hogy úgy nézve, hogy milyen sok
rossz dolog van ott. Just with the power of her mind? Let us not forget that this is one of the 7 archons. If Liyue's Morax could form Guyun's stone forest by casting down his stone spears, then it should come as no great surprise that the Raiden Shogun is capable of summoning an eternal tempest. Suffice it to say that if you wish to journey to Inazuma, the Alcor will need some time. Aha. You will be notified once all the preparations have been made. A fejével túl... I intend to Mi? embark on a journey of my Na own. menj a picsába. I will travel all across the vast lands of Liyue in the hope of finding a way to reawaken the vision. Bár mondjuk, ha belegondolsz... Szevasz Dominik az utóra! Cső! Bár mondjuk, ha belegondolsz... ugye eddig 2 alkalommal találkoztunk a zhonglival, meg a ventivel, és ugye mindketten már visszavonultak. Úgymond, tudod, inkognitóba per visszavonult életmódban vannak. Na most, akkor most a Raiden Shogun az elméletileg az most ilyen diktátorként uralja is a vidéket? Jól tudom? De javítsatok ki a tévére. Paimon believes you'll find a way for sure. Thank you. Közben srácok, nem tudom, aki TikTokon néz, annak mondom, nem tudom, mennyi a hallgatótok, hogy ha valami kérdésetek van, vagy valami segítséget akartok mondani ezzel kapcsolatban, mert fogalmam sincs, hogy most mi fog történni, mert jó régóta nem játszottam Genshin Impacttal. Bármi dolog van, gyertek át Twitchre, aztán itt írjátok be, aztán meglátom, mert így TikTokra nehéz látni a kommenteket most. Olyan jól beállítottam a telefont, hogy konkrétan csak a izé látszódjon. Szevasz Peti! Peti vagy Péter? Legyen Peti. De haverság van, érted? Szóval! Achievement, hát... kell. Vajon a nagy kérdés, srácok, tudunk vajon-e ma csinálni egy multit? Hát ha itt állunk, akkor mindenképpen biztos, hogy nem. Viszont a következő dolog az, hogy rengeteg a házid? Jó, azt abban nem zavarlak. Csinálja csak a házit, aztán remélem sikerülni fog. Ja, sok sikert a házihoz. Na, szóval azt mondom, Chapter 2, Act 1. De egyébként, ha végezti a házival, akkor elméletileg még mindig élőben leszek, de ki tudja? Figyelj, nem, ráérünk, nem kell sietni ide sehova. Azt mondja. Chapter 2. Vissza kell menjek a hajóra? Nem. Hova kell menjek? Ja, Liyue-ba. I see. Jó. Jó. Okés, királyság. De a billentyűzetem most így fogta magát, azt eldöntötte, hogy csak a VASD-t fogja kivilágítani háttérvilágítás. Ez tetszik. Pedig én nem nyomtam meg semmilyen gombot, rohadják meg. Na. Igen. Ja, ezt akartam mondani. About Crux Fleet. Mi ez a Crux Fleet? Nem tudom. Legyen a Inazumába. Inazumába akarok menni már. Ja igen, Crux Fleet. Az a hajó, igen. Igen, menjünk már. I don't have any current intel that would be worth sharing with you. Most szopatsz. There you are. You're the traveler that Beidou will be taking to Inazuma, right? Igen, én vagyok. Én. Oh, is that right? Menni akarok. Well, it's an honor to meet you. The fleet is nearly completed reprovisioning. Once the crews have taken a head count, we can get underway. Captain Beidou sent me to come get you. We'll weigh anchor as soon as you're aboard. Seems Beidou is the captain of her word. Ó, hát Beidou az egy jó Of course. nem srác. There are many things that the captain insists upon. I'm sure you'll see for yourself once you're on board. Nő. So you'll be heading I'm off then? csajnő. I suppose congratulations are in order.
Igen. Whether the journey before Itt hagyom you leads to Monstedot, the Liuét heights of is, the viszlát. heavens or the depths of the abyss, Na majd én each step you felszabadítom take is ottan another a achievement. Inazumiaiakat, Until we ne meet féljetek again. attól. Ad Astra Abyssosque. Ah, erre vártam. Én is azt mondom neked, hogy Ad Astra Abyssosque Ad Astra Abyssosque Keterné. Jó lesz. It's kind of hard to say goodbye now. We practically see Paimon meg each csak other lesz, ha every hallod. day. Paimon az le tudja egy goodbye-jal. Rohagy meg, Well, if Paimon. that's how you feel, why not come and find me when you arrive? Paimon még nem öregedett ki a mém, még mindig lehetsz emergency food, úgy vigyázzál. A mém az örök. Vigyázzál, Paimon, mert... Jó, I knew it. So there's another Catherine at Ninazuma? See? There's no need to get all sappy now. Jaj, tényleg is, Mondstadtban is van Well, I egy guess it's time for you to kettőnél, bid farewell to Liyue Liuéba Harbor. is, és akkor Now that I've Inazumába delivered is my lesz. message, I'll be heading back. The ship is currently anchored off of Greenstone Forest. Oh, God, guy, jaj, Thanks jaj, for jaj, coming jaj. all this way to let us know. Ó, Just following srácok. orders. I'll see you two aboard the Alcor. Ez érdekes lesz. Ez nagyon érdekes lesz. Az a probléma, hogy... Nem probléma. Felszabadítunk mindenkit. Leszarom a diktátor, majd én megtöröm a hatalmát. Tehát én vagyok, bazzeg, a kibaszott childe, az utazó. Hogy tudok oda elrepülni? Ja, sehogy itt tudok át teleportálni vele. Elnézést. Tüsszentenem kellett egy picit, előfordulnak ezek a dolgok. Szóval! Hajrá! Elméletileg itt minden chestet felszettünk még annó. Amikor még annó, ja, felszedtem minden You létező chestet. finally made it. Megjöttem All these years, bizony. come rain or storm, the Crux fleet has never suffered a delay. If it were anyone else, I might have set sail already. Megtiszteltetés a hajódon lenni. Don't look too serious, I'm only joking. You're just on time. The crew have just finished making final preparations. Well, now that everyone's here, we set sail for the land engulfed by storm and tempest. The nation of Kajak nem eternity. Peti a neved? Anchors away! Hát most akkor... Nem baj, jó lesz a Peti. Már akkor is Peti maradsz. Ezt már bebuktad, most már Peti maradsz. Azt mondja... ez cinematik. Na várjátok. Ez úgy lesz, hogy amint átlépjük Inazumának a határát tengeren, konkrétan lebombáznak minket, már akkor az durva lesz. Akkor nincs kegyelem. Van egy olyan érzésem. Laci a neved? Na várjál, jó, akkor legyen Laci. De Peti és Laci. Már mondjuk úgyis el fogom felejteni, hogy Laci. Akkor egyelőre, ameddig vágom, az Laci, jó. De biztos, hogy Petit fogok majd mondani, azért szólni. Szóval! Van egy olyan érzésem, hogy eddig napfény és boldogság volt Mondstaddel meg Liuével kapcsolatban. Mondstadben főleg, Liuében már kevésbé volt az én napfény és boldogság, de eddig napfény és boldogság volt. Most pedig átlépünk szerintem a sötétségbe, figyeljétek meg. Vihar, mennydörgés, szarhangulat, pusztítás, halál. De lehet, hogy csak elborult fantáziám van, ki tudja? Aha, jó, akkor csak egy beteg állat vagyok, jó tudni. Én rohadjak meg, azt hittem, hogy sokkal sötétebb és diktatórikusabb lesz. De ez nem vészes. Te kell lesz nekem, na, ki vagy? Ki vagy? Oh, hi there. Van közöd Childehoz? Van egy Childe nevű tesód? So, you finally made it. You sure kept me waiting, Captain. Van egy Childe nevű tesód? Semmi baj, Peti, aki Laci, menjél tanulni. And it appears we have a couple Majd of még stowaways. találkozunk. Or perhaps I should say, honored Szóval. guests. Te ki vagy? You can blame your almighty vagy? shogun.
The tempests around Inazuma have been growing all the more fierce Muszáj lately. tudnom. Though the fleet was Muszáj. fully up to the challenge, the Minimum inclement weather egy still caused some delay. Childe tesónak Now kell then, legyen. let me introduce everyone. De This is minimum Toma, a trade partner that I've gotten to know valakinek. recently. Nincs az, hogy egy új karakter vagy. Biztos, hogy valaki ezt You don't know tartozott. how long I've been waiting to see you. Toma, Igen. these two are... Kitől hallottál rólam? Mert hallottál rólam. No need for introductions. Tudtam. Their reputation precedes them. Igen. It seems even the stormy seas can't keep rumors of these outlanders' sterling deeds at bay. Aha. Oké. Örülök, hogy találkozhattam veled, Toma. Oh, it's sure nice to hear you say that. De te ki vagy? Az Any érdekel luck, engem. it'll give you a head start here. Mondd el, hogy Toma's ki vagy. resided on Rito for quite some time now. It wouldn't be going too far to say he's Én a the családodról around akarok these tudni, családi parts. If you run múlt. into any problems here, just talk to Toma. Kapcsolatok? But if he Valami? tries to pull any moves on you, I'll be sure to deal with him personally. Nincs az the az next Isten, time hogy I'm around. megdizájnolták egy úgy a karaktert, hogy hasonlítson No need to Childe-ra. worry. Akkor I'm nagyon sure we'll szomorú get leszek, along ha ez just csak egy fine. karakterdesign miatt van így. Then if it's all Léci, settled, mondd, hogy I'll nem be valaki going. csak át I akar wouldn't want to be baszni. caught with my sails down here. I do have a wanted fugitive on board after all. És most Beidó az ki is vonul a gecibe? Kazuha. Until next time, Mert Kazuha traveler. az most itt marad velünk, vagy Remember nem? to give it your all, no matter what perilous storms you may encounter. Kazuha is itt hagy minket a gecibe? Nem áll. Itt hagysz Tomával. Mi van, hogyha a Shogunnak dolgozik, azt elárul, azt meghalok. Jó, nyilván nem lesz ennyire drasztikus, de érted, mire gondolok. Bár mondjuk én vagyok a Traveler, bazd meg. Hát we got this, we got... Please, Captain Beta. Van egy pálymolom. Hagyjál már. Mi lehet a legrosszabb, ami történhet? Now then, first things first. We need to go get you registered at the border checkpoint. Paimon thought we were supposed to be keeping things on the down low. Are we just gonna walk into the government's hands? Don't underestimate the reaches of the Sakoku decree. You wouldn't be able to avoid inspection even if you tried. So we have to play by the rules, even if we're kind of bending them. Oké, Dan. És srácok! Hivatalosan is megjöttünk Inazumába. Bam! Yes! Lássuk a mappot. De még nem látunk semmit a mapból, mert előbb fel kell fedezzük a Statue of the Seventh. Jó! El is felejtettem. Köszönöm szépen, játék, hogy emlékeztetsz rá, hogy balfasz vagyok. Előfordul. És akkor itt tudok visszajönni majd... Nem, ez egy viewpont. Ja nem, a viewpontokon lehet képeket csinálni, elfelejtettem. Jó, meg vagyunk. Akkor most már igazából... De várjál, hát a mappon vissza tudok majd teleportálni. Jó. Oké. Elfogadom. Na szóval. Azt mondja, hogy... Hello. Le tudok lőni Childe-al? Nem áll! Pedig én rohadjak meg, hogy eltaláltam. Ott rohadjak meg, ha nem találtam el. Ti is láttátok. Na mindegy. Egész szépek itt a tájak, az emberek. Én amúgy tényleg azt hittem, hogy valami ilyen sötét... Na, látjátok, mint az a hely. Én valami olyan helyet gondoltam, hogy így sötét felhők, vihar, sötétség mindenütt, pusztítás, és akkor... Tudod, már így képzeled, nem ezt a elektro shogun szigorú, diktatórikus, senkiben nem, ki nem, benős nemzetét, nem? Mindegy. Biztos nem akarták olyan darkra csinálni a dolgokat. Elfogadom. Hello? Please state your name, identity, and the purpose of your visit. Elég diktatórikusan néz ki a dolog, de nem olyan vészes. Na? You must be new here. Hát nem. Nem vagyok új, nem. Én Excuse me? Please provide the information requested and also declare any goods you are carrying with you. Goods. Elkezdi. Hogy vagyok fent Twitch-en? Így. FanDomA dupla D-vel. Lehet, hogy nem volt elég, nem elég nyilvánvaló ez a tábla, pedig olyan szépen megcsináltam. Látjátok, srácok, még a táblát sem tudok csinálni. Szóval, ez, hogy goods.
Mi az, hogy declare any goods? Ezt mégis hogy gondoltad? Tehát, hogy mit tudom én, van nálam 5 kiló kenyér, és csak úgy mehetek be a városotokba, hogyha odaadom? Ezt melyik faszopó találta ki? De tényleg, tehát, hogy ez miért kéne, hogy adjam a cuccaimat? Hm? Hát kap be, szétvágjak, bazd meg. Jó, bocsi, trade wine and or. Aha, persze. We are here to find my sister. Alapvetően, ha belegondolsz, a tesónkat, hát is már megtaláltuk a tesónkat, de jó, mondjuk azt, hogy inkább, hogy már mondjuk, ha nincs nálunk bor, meg érc, akkor lehet, hogy gyanús leszünk, nem? Mondjuk azt, hogy a tesónkat keressük. Well, I'm sorry. We cannot approve entry for purely personal reasons. So, hát kap be a faszom akkor! Ez egy buzi! Ez egy buzi nemzet akkor. Ott rohadjatok meg. My apologies, but I'll have to ask you to... Here are the entry papers for your kind perusal. Várjátok. Gyors shoutout a TikTokon TikTokos embereknek, hogy úgy vagyok fenn a Twitch-en, hogy FanDomA, dupla D-vel a közepén, és gyertek szerintem oda át, mert sokkal jobb a képminőség, hangminőség, látjátok az egész gameplayt, meg engem is, meg minden, sokkal jobb ott, úgyhogy hello, szevasztok, cső. Na, szóval, ez egy buzi nemzet. Nem engedhetünk be személyes okokból. Ezt kitalálta ki? Személyes okokból nem engedhetnek be. Hát kap be! Hát akkor... Okay, your papers are all in order. Welcome to Rito. Várjál, valamiről nem adtam? Várjál, miről már adtam le? Toma, kimagyaráztam magunkat, mi? Biztos vagyok. The Outlander Affairs Agency. Toma, te ilyen jól ki tudod magyarázni az embereket? If you want to remain on Rito, there's a process you have to go through with them. Elfogadom. So it is super strict, just like everyone says. De igen, amúgy tényleg nagyon szigorúnak Let's tűnik. not forget that to everyday folk in Inazuma, people from everywhere else are referred to as outsiders. As the word suggests, Outlanders aren't very welcome in Inazuma with the Sakoku decree in force. De ez Not miért even on van? Rito, where they've established an outsider settlement. Well, come on, not. We don't have choice. Igen. My journey must go on. I like how you think. I've got a feeling we're going to get along very well. Most azt nem tudom. Now, let's head over to the Outlander Affairs Ha Agency. belegondoltok, ugye az összes, tehát az egész game-nek, tehát az egész game-nek a célja az volt, hogy megtaláljuk a tesónkat, és ezért mentünk az arkónokhoz, hogy megkérdezzük, hogy hol van a tesónk. De már rájöttünk, hogy hol van a tesónk, ellenük van. Az AB személyekkel. Akkor most igazából mit akarunk a Raiden Shoguntól? Vagy vele is beszélünk, hogy hát ha tud valamit, amit nem tudunk? Vagy nem tudom, én nem tudom. Azt mondja, hogy my journey must go on. Hát jó van. Hát legyen úgy. Viszont rohadjatok meg, én először elmegyek oda, jó? Nem kell ide fősztori, köszönöm szépen, én oda szeretnék menni ahhoz a szoborhoz. Egyébként hallod, ez a város... Wow. Egyébként ez... fullos, nem néz ki rosszul. Ez itt... Anathem Bessing. Te miféle jóslatos ember vagy te, ha? Miket árulsz? Mutasd, miket árulsz. Na, egyéb buzi. About this shop. Jó, nem. Nem árul semmit, ez csak bait. Akkor eljövünk erre. Ez az! Nem, ez csak egy teleport waypoint volt. Akkor hol van a... megvan. Baszki, ez csak egy teleport waypoint volt. Basszom, azt hittem az izé, várjál? Azért néztem, hogy ez... Statue of the Seven-nek elég kicsi. Látjátok, Childe az meghódítja az egész Inazumát, várjál csak. Esküszöm, valamiért azt hiszem, hogy valamelyik az meg fog állítani, hogy ide nem léphetsz be. Mint például ez az ajtó engem így fog meg... Jaj. Srácok. De rég volt már.
miután kigyűjtöttem az összes ilyen kis szart, azóta elfelejtettem, hogy mennyire idegesítő, hogy ezeket gyűjtögetni kell. Vagy nem idegesítő, szerettem őket gyűjtögetni. Amikor már csak az utolsó egy darab valamiért nem volt meg, az kicsit idegesítő volt, de amúgy szerettem őket gyűjtögetni. A kérdés az az. Várjál, nekem van liftem. Mi van, csicskák? Ott a lift. Nektek nincs liftetek, inazumások? Hát, szarügy. Hopp. Ezért jó az albédó, már liftje van, bazd meg. Aha. Köszi, és oda hogy jutok föl? Jó, akkor albédó, ezt mindjárt megoldjuk, mert tudja, hogy a legtetején van egyébként az a cucc. Ugye? Várjál? Hát lesiklunk a gecibe. De childe-dal, mondom childe-dal, mert ő a leghosszabb. Aha, de nem fogunk odaérni childe-dal. Akkor viszont Shao-val. Gyerünk Shao! Gyerünk Shao! Menni fog! Gyerünk, kapd el! Oh. Jó vagy Shao, jó vagy. Sharon! Köszönöm szépen a követést. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, sokat jelent, de tényleg egyébként. Nem tudod mennyit. Hopp! Srácok, az első elektrokuluszunk. Úristen, milyen hülye neve van. Elektrokuluszunk. Mennyi van összesen belőle? Sok, mi? Nem baj. Meg kell gyűjtsük az összeset, már megvan az összes Geoculus, meg Animoculus volt azt hiszem a neve? Mindegy, a másik kettő az megvan. Ja, meg a Dragon Spire-ok is megvan az összes, úgyhogy rohadjak meg az elektróból is megszerzük az összeset. Viszont az első elektrós Statue of the Seven-ünk, lássuk! The world opens itself before those with noble hearts. Yes! Oh God. Wow. Jó. Hát ez... elég nagy óceán. Wow. Valamiért úgy érzem... Oké, srácok. Megmondom, mi lesz. Szigetenként fogunk járni, tehát az lesz az első dolgunk, hogy ezt a sztorit gyors megcsináljuk. Aztán kimaxoljuk ezt a szigetet, mert szerintem szigetenként fogunk járni. Igen. Szerintem szigetenként fogunk előhaladni. Mindig, amikor van egy új story quest, akkor az fog előrébb vinni minket. Vagy Archon quest inkább. Azzal fogjuk átvinni magunkat másik szigetekre, mert szerintem itt a szigetek között azért nem fogunk tudni ott átsétálni, meg átrepülni, átúszni. Úgyhogy az lesz, hogy most megcsináljuk ezt a missiont, ezt az Archon missiont, befejezzük. Azután pedig kifullozzuk ezt a szigetet, jó? És miután kifulloztak ezt a szigetet, folytatjuk majd a missionokat. De kell egy kis farmolás, mert az amúgy rohadjak meg, most jobban élveznék egy kis farmolást, öldöklést, mint You've completed the entry procedures, yes? And now you want to apply for residency, both of you? Meg gyorsan megvan az a kis farmolás, érted? Igen, mindketten szeretnénk játék. Yes, please. Yes, please. Okay, the processing fee will be 2 million mora. 2 million for a processing fee? Yeah, Are you boy. serious? That's right. Wow, 1 wow, wow. million per applicant, which Wow. makes 2 million total. Don't Wow. worry, you can trust my math. Várjál. Ugye van valami országok közti árkülönbség, ugye? Tehát, hogy mondjuk úgy érted, hogy mondjuk 10 liu és mora az 100 000 inazumás mora esetleg? Ugye? Remélem. Mert hogyha egy az egyben van a nemzetek között, akkor nincs 1 millió moránk. 2. Főleg. Pályamorra meg még kell fizetni, hát nem is foglal helyet. Lebeg, bazd meg. Jó.
Mindjárt kiderítjük. I wasn't so much questioning your math as... Ma'am, these two here are good friends of mine. I think you'll find I'm one face you recognize. Ah, Mr. Toma, it's you. By way of courtesy, allow me to reduce it to 400,000 mora total. Jó. Jó. 2 millióról leakciózta Toma miatt. Tehát csak Toma miatt. Nem azért, mert jó kedvű, vagy jó szívű, vagy érted? Ó, külföldiek vagytok, örülünk, hogy itt vagytok, leakciózom nektek. Toma miatt, bazd meg. Leakciózta nekünk 2 millióról 400 000-re. Oké. Elfogadom. Nem mondjuk azt, hogy még mindig drága, ami igaz, hogy tényleg még mindig kurva drága, de nem mondunk ilyeneket. Azt mondjuk, hogy hát ez egy nagyon köszönjük szépen. Thank you ever so much, Miss Eureka. But as this is just a processing fee, I think 600 mora should cover it if I'm paying on their behalf. I'll treat you to dinner too. How does that sound? That's not how you haggle! By all means, bargain the price down, but... All right then, as you wish, Mr. Toma. I will make a record. Nem. Ez a srác, nem. Ez a srác valami boss lesz. Tuti vagyok, ez valami főnök lesz, vagy valami titkos megbízott kém csávó. Nincs az Isten vazznek, hogy a csaj 2 millióért adta volna a cuccunkat, és a csávó mond egy olyat, hogy hello, és akkor jaj, csak 600-ért odaadom. Nem, ez a csávó valami főnök. Vagy valami magas rankú beosztott, vagy valami, vagy ő futtatja ezt a nem tudom, de valami biztos van, nincs az Isten, hogy csak egy hétköznapi srác. Érted? She went from 2 million down to 600? There's something seriously wrong with people's sense of finance around here. Ugye? Én is, na, első dolog, ami Paimon felkapta a fejét. Azt mondjuk. It's not as mind-boggling as you think. A processing fee is just a figure of speech. The way some here at the agency see it, the fees are easy money. So it becomes a question of how much they can make. So when the day comes that some poor merchant from overseas with more money than sense gets stuck here and needs to apply for residency... Then they'll milk them for all their worth. Igen? Hát jó. Exactly. It's at times like this that having a local friend really comes in handy. Tehát, hogy mondjam? Oké, hogy Toma jó karakter, én azt elhiszem. Childe is jó karakter nekem, tehát, hogy én nem abban nézem, hogy gonosz, vagy hogy ellenünk van-e. Tehát nekem Childe is a kedvenc karakterem, az mégis a gonoszokkal van. Amúgy nem, egyébként gonoszokkal van, de ő nem gonosz. Childe is egy félreértett karakter, szóval ja. De mondom, hogy ez valami titkos üzletet harcol ki, mert nincs az Isten, hogy 2 millió lealkudja aznak 600-ra. Csak azért, mert miért ne? Yes, szóval ez... when you're an outlander in Inazuma, far from home in this close nation era, there's very little that can be done about it. The most that overseas merchants can do to look after themselves is stick nagyon together. gyanús. That's how the International Trade Association came about. So it's a trade association built by and for Outlanders? Yep. And as well as advancing commercial interests, the association provides help, support, and structure for Outlanders trying to survive on retail. Megbízható, igen. Azt mondom, hogy elhiszem, hogy megbízható, de hogy biztos, hogy nem valami kis utcagyerek, aki bizniszel vásárokon, az is biztos. Biztos vagyok benne, hogy ez valami felsőbb rangú csávó. Sounds like just staying alive is an achievement when you're an Outlander in Inazuma. I see. So this is the real purpose of your trip. Yes, given that you are Outlanders, it's certainly a lofty aspiration. After all, the Raiden Shogun is the most exalted and revered one in all of Inazuma. She is a deity who reigns on high, while all other life gazes up in awe. Jó, hát köszönöm szépen ezt a nagyon szép... Jó, mindegy. A lényeg az, hogy mennünk kell, mint állat. I was going to say nothing is set in stone when it comes to who you'll encounter in this world,
Who's to say you won't happen to Bár run into the Riding mondjuk, Shogun one day ha after valami lunch? nagyon fontos személy lenne Toma, akkor 5 csillagos karakter lenne. De csak 4 csillagos. Okay, I'll give it to you Érdekes. straight. Akkor nem I know annyira of a way to fontos karakter, introduce de you egy to picit the Riding fontos. Shogun. Really? Na! Wow, the Rito Fixer is better connected than we thought. Hallottad? Hát, bemutatlak a Shogunnak. Csak így simán, érted? Én mindennapos kapcsolatban vagyok a Shogunnal, érted? Ja, arra a diktator csajra gondolsz? Hát, tegnap ebédeltem vele, hallod? Összehozhatlak egy találkára vele. Semmi probléma. Ja, fasz. I mean, it will take all the resources I have at my disposal, but it could be done. However, before we get there, connections come at a Legyőzni high azt a Raiden. price. You Vagy understand? Raiden? Ja, Shogun? Not you too. Mi az, hogy legyőzni? Miért nehéz? No. In this instance, when I say price, I'm not talking about Mora. Nehéz legyőzni? In fact, there's no real cost as such. It's just that if this is something you really want, you'll Ja, have to agree to persze. help other people solve some of the Amikor problems megjelent, first. amikor megjelent I a... like to do things in a way that keeps everybody happy. Már nem a It's my Divine own Boss, hanem az personal már rule alapból for benne dealing volt a with játékban. situations like this. Amikor megjelent a Liu és résznek a lezárása, amikor Childe-dal kellett harcolni, akkor is arra is azt mondták, hogy nagyon nehéz. Azt nem is volt nehéz. Mondjuk ez attól is függ, hogy hány karaktered van, meg hogyan fejlesztetted őket. Ja. Nem baj. Figyelj, itt leszek. Meg a izére is azt mondták, hogy nehéz, a Dragon Spine-ra, azt is szétadtam. Először nem lehet megölni. Ó! Kihívásszagot érzek. Jó. Kihívásokat szeretjük. Szeretjük a kihívásokat, ezt már szeretem. Here's the situation. As I touched upon earlier, the members of the International Trade Association are constantly struggling to survive. Kihívásokat Recently, érzek. things seem to have gotten more difficult than ever for them, so just go and check things out. See if there's any way you can help. The head of the association is called Caricio, and he's a good friend of mine. Go talk to him. I'll wait for you here. Segít neked Mikó. Mikó. Ki az a Mikó? Mikó. Megjelenési sorrend. Mikó. Hát itt nincs egy darab Mikó se. Mikó. Majd meg tudom. Most már felizélted a fantáziámat, biztos van itt egy Mikó. Semji. És ő ki? Ja, még nincs benne a játékban. Amúgy a karakterek, akikre kíváncsi vagyok, az Eula, mert őt nagyon vájfulták. Raiden Shogunra, hát már nagyjából vágom, hogy ki lehet. Ayakára, mert hallod, Ayakát azt már, úristen, a játék megjelenése utáni héten elkezdték, hogy én Ayakára gyűjtök, érted, mert már kijöttem nem tudom hányadik alfa teszt, abban már benne van Ayaka, és úristen. Szóval ez is egy nagy felhajtás volt ez a karakter annó. Szóval kíváncsi leszek. Meg hát ugye őre. Ő meg nem tudom, ő meg szerintem ilyen sima fesztiválos emberke. Jó! Akkor készüljetek fel, srácok. Azt fogjuk csinálni, hogy... Mi ez a friends? Valaki beinvite-unk? Aron Gamer. Elfogadjuk! Persze, mindent is. Szóval. Jó. Azt fogjuk csinálni, hogy még mielőtt tovább megyünk. Ja, azt te vagy? Jó, elfogadtam. Jó. Guys. Gyorsan. Várjunk, még nem. Először meg kéne keressük a... Azt se tudjuk még, hogy hol van a izé. Az a baj. Mondjad már ki. Ketörné. Ketörnét meg kéne először találjuk. Jó, akkor még mindig megyünk a sztorival. Nem, ez nem Ketörné. Hol van Ketörné? Nem.
Ez? Nem. Hol van kettelni? Hol van az Adventure Guild? Jó, akkor folytatjuk azt, hogy azt mondja. Go to International Trade Association and understand its number situation. Jó, ez az. Chat. Huh? Hello there. You must be seeking refuge with the International Trade Association. The Outlander Affairs Agency took you for all you're worth, I suppose. De amúgy igen, ez mi, hogy elveszik a cuccaimat, amikor belépek a országba, ez ki a faszom találta ez ki? Good. De nem vették el, mert Toma velünk van. Aki, még nem tudom, hogy pontosan ki. Or you'll find yourself losing your savings all at once. De elméletileg jó srác. We heard the association has been having some difficulties lately. Is that true? Yes. Left, right, and center. Obstacles at every turn. But that's nothing new for us. The Sakoku decree certainly makes things difficult for anyone who wants to come here from overseas. But it's not the root cause of our woes. The Sakoku decree might restrict our scope of activity, but in and of itself, it doesn't stop us from being able to enjoy a comfortable existence. No. What's really squeezing us Outlander merchants dry is those Mora brothers from the Kanjo Commission. Kanjo Commission? Ja, itt is van treasure holders. Nem baszol, hogy itt is van bűnözés. That's right. They impose astronomical tax rate, unbelievable regulations. Nem mondod, hogy itt is vannak bűnözők. A szuper szigorú és titkos és diktátornő országában is vannak bűnöző bandák, nem baszol föl. It used to be Mora, but now it's something called Crystal Marrow. Crystal Marrow. Jaj, ne. Something that most of us in the association had never heard of before either, until the new decree came along. Ha azt mondod nekem, hogy erre a helyre nem lesz jó a Mora, hanem gyűjtögetnem kell valami inazumás pénzt, akkor szomorú leszek. De hát csak nem. Nem. Mondjuk az nagyon nagy mindfuck lenne, de nem hiszem. Úristen, akkor az durva lenne. Akkor tényleg nagyon elszigetelt lenne ez a hely, bassza meg. De hát csak nem. Csak jó a Mora, nem? Snezsinája mikor jön már? Akarok már hazamenni Childékhoz. Nagyon kíváncsi vagyok Childéknek a házára amúgy. The rising demand for crystal marrow drove the price higher and higher. Now there's only one vendor who even has it in stock. We can't get a hold of it anywhere else. Isn't that what they call Monopoly? Monopoly? Itt is van Monopoly. So this vendor keeps pushing the price Vagy nem, ez up, nem az a and we fajta have no Monopoly. choice but to buy from them because the tax decree forces us to. It's a vicious cycle. The consequence of which is that our taxes will soon exceed our profits. És amúgy mit is akarunk most ettől a csávótól? Mármint, hogy én azt értem, hogy... Na várj. Igen, ez abszurd, nagyon abszurd. We've tried communicating with the commission directly. Vagy azt akarja, hogy szétbasszam őket? Struggling merchants will never be heard over the ever-present roar of thunder. Fontaine, my dear homeland. I miss you an awful lot at the moment. Fontaine. Sounds awful. They're really bleeding them dry. Fontaine az Inazumában van még? What do you think we should do? Hát hazaküldjük, bazzeg. Megoldjuk. Head of the association, and even he hasn't had any luck. Not to mention, we're Outlanders too. Nem baj, szétkapjuk őket. Erőszak a megoldás. Mármint, hogy a való életben nem az, tanuljátok meg gyerekek, nem csinálunk ilyeneket, viszont a játékokban, jó, nem ott sem mindig az, de ebben most például tök jó lenne megoldásként, nem? I've actually done business with him in the past, but after a point he stopped contacting us. I have no idea where he sources the stuff. Igen. Well, it definitely sounds like he's being unfair.
How do we find him? We could